De berántott a getta. Ez nem könyörgött. Vitte a botot. Teszi bele. Egyet, fia. Gyerünk, köcsi. Veselénye az árvízi hajós. Menjünk a boté. Ja. Hát az rajta van, elhiszed? Na persze. Ja, úgy még, mint az állat. Vissza a botot. Menné, vigye a vízre, nem bírja mondjuk a vízre. Nézd, megindul. Hoppá. Hoppá. Ez is még van gett. Közben itt meg fogják a másikat. Apád azt a horgot, az hallgat neki. Ennyi. Apád azt tud bazd meg, nem hiába. Hogy már csak öreg, idősebb. Szerenát nem kell hozzá. Közben a Sanyit is venni kéne, de ezt is. Mind a kettőt veszem most. A faszom. Sanyit is. Ott mennek a boté. Hát ilyet én még nem láttam. Jaj, ezt így vettem, hogy nem kell jó a fékem. Mi az? És tisztel apám. Nagyon szeretem ezeket a botokat. Nézd ide. Rajta van, fogadjuk. Rajta, hát. Nagyon jó. Hát, menj. Azt a rohadt élet. Te mit fogtál, bálnát? Nem úgy tudok rúgni. Azt a rohadt. Közben ott is.